Na most a római birodalomban olyan mértékben elszaporodott a bűnözés, és olyan mértékben erkölcstelenség volt az egész birodalomban, orgiáktól kezdve stb., hogy valamit ezzel kapcsolatban tenni kellett. Ezt jó, ha tudjuk, hogy akkor még más világ volt, mint most, ugyanis ha hisz ebben valaki, ha nem, kénytelen vagyok ezt elmondani, akkor még lejártak a teremtők a földre. És a teremtők közvetlen beavatkozással befolyásolták az emberiség működését. Tehát közvetlen beavatkozásokkal. Ez egészen egyébként a 13. századig volt. És egy ilyen közvetlen beavatkozás volt az, hogy a római birodalmat meg akarták szüntetni. Tehát szüntetni. Ehhez keresniük kellett egy olyan személyt, aki erre képes volt, és fel kellett ruházni olyan technikai eszközzel, amivel meg tudja azt valósítani, hogy eltörölje a római birodalmat a föld színéről. Ebben egy olyan személyt találtak, akit úgy hívtak, hogy Attila. Tehát Attilának az volt az égi küldetése, hogy a római birodalmat eltörölje a föld színéről. Tehát ezzel indították el az égiek, és ehhez adtak olyan eszközt, technikai eszközt, ez egy kard formájában történt, amely különleges képességeket és különleges dolgokat ruházott rá Attilára. Na most ki volt gyakorlatilag ez az ember? Ez egy hun vezér volt először, tehát ugye egy törzsfő, aki képes volt arra, hogy összefogja a hunokat, és képes volt arra, hogy a világtörténelem legnagyobb birodalmát hozza létre. Ez a birodalom a Csendes óceántól az Atlanti óceánig terjedt. Soha egyetlen egy ember sem volt arra képes, hogy ekkora birodalmat hozzon létre. Tehát a történelem során semmilyen más ember nem volt képes arra, hogy ekkora birodalmat hozzon létre, ahol több ezer nép és törzs csatlakozott az ő királysága alá. Tehát királyok királya volt. Tehát királyok királya. Ez az illető tehát hun származású volt. Mit érdemes tudni a hunokról? A hunoknak kb. 7000 évvel ezelőtt volt egy olyan vállalásuk, hogy egy magasabb rendű tudást juttatnak el az emberiség számára. Ez a magasabb rendű tudás azt jelenteni, hogy az égiek közül többen lejöttek a hunokhoz egyszerre. Tehát konkrétan egy űrhajóval, csak hogy világos legyen. És nem akartak itt maradni, de mivel meghibásodott az űrhajójuk, ezért kénytelenek voltak itt maradni, és azok közül a leghosszabb életű egy hölgy volt, akit Anunak hívtak,
tehát Anu, ez a hölgy, ez egy egyisten hívő tanítást juttatott el a hunok számára, mert az azon a részen szállt le ez az űrhajópont, és ott rekedtek, ahol a hunok éltek. Akkor még kannibalizmustól kezdve mindenféle volt. És a lényeg az, hogy ez olyan tanítást vitt el a hunok számára, ez a hölgy, amely, mondom, egyisten hit volt, de az egyisten hit az azt jelenti, hogy a bennünk lakozó egyisten, de ez ezt jelenti. És ezt a magasabb rendű tudást a hunok vállalták, hogy elviszik az emberiség számára, és ennek a magasabb rendű tudásnak a letéteményese volt még akkor is a hunság Attila idejében, és Attilának is az lett volna a szerepe, hogy azt a római birodalmat, ahol már mindenféle hit volt, és mindenféle elkorcsosult hit volt, ahol még a keresztény hitet is, a jézusi keresztény hitet is megváltoztatták, ugye Konstantin, és Attilának ugye az lett volna a szerepe, hogy ezt a római birodalmat úgy ahogy van szüntesse meg. És ugye tudjuk, hogy ez csak nem sikerült, és egyetlen egy ok miatt nem sikerült, mert Attila sajnos azt csinálta, hogy a behódolt városokat adófizetővé tette. Magyarul Rómát is például adófizetővé tette, tehát Róma működhetett tovább az adófizetése alatt. Közben nem ez volt a feladata, hanem az volt a feladata, hogy teljes egészében szüntesse meg a római birodalmat. Ha egy embernek van egy küldetése, akármilyen szintű az a küldetés, már pedig minden egyes embernek van küldetése a jelen időben is, nem csak a múltban volt. Nyilván ez a küldetés van akinek nagyobb, van akinek kisebb, de egy ember nem teljesíti a küldetését, akkor az addig él csak. Tehát amikor kiderül, hogy a küldetése nem lesz teljesítve, az a személy megboldogul, elhagyja az élők sorát. És Attila is így járt, azért kellett meghalnia, mert azt az égi küldetést, miszerint meg kell szüntetnie a római birodalmat úgy ahogy van tokkal vonulva, és egy új fajta működési rendszert, egy olyan fajtát amivel ő működött, kellett volna rá kényszeríteni a római birodalomra, mivel ezt ő nem tette meg, ezért utána nem sokáig élt, amikor ez kiderült, hogy ez nem lesz teljesítve, ez az égi küldetés. Ez úgy működik, hogy minden embernek van egy küldetése, csak a legtöbb ember az nem tudja, hogy milyen küldetése van. Pedig mindenkinek a születési dátumából pontosan megállapítható, hogy neki mi a küldetése. Hát attól, hogy az emberek ezzel a kérdéssel nem foglalkoznak,
az mindenkinek a saját szociális problémája, és nem másoké. Tehát ha az ember tudja, hogy mi a küldetése, akkor azon az úton végig kell menni, mert ha az ember nem csinálja végig azt a küldetést, amit végre kellene hajtania, akkor minek él? Valaki föltette azt a kérdést, hogy van az, hogy vannak olyan emberek, akik sok problémával találkoznak az életük során, vannak akinek meg ilyen simán alakul az életük. Tehát az ember úgy működik, hogy valamilyen lelki szintre leszületett. Például Attila a 6. lelki szintre született le. És annak megfelelően, hogy milyen lelki szintre született le valaki, vállal dolgokat. Hogy mit fog végigcsinálni ebben az életében. Ugye miért vagyunk mi itt a bolygón? Ezen a bolygón azért vagyunk, hogy fejlődjünk.